És leszarom. Sziasztok, én Hunter vagyok, és a mai videóban egy kicsit loadoutozni fogunk, nem mással, mint Pablo vagyok, sziasztok. már pofáztam. Na mindegy, ó, rájöttem, hogy lehet sprintálni. Nyomd a shift, nem is ezen voltunk az előbb. De animapot nyomtam. Ugyanaz. Csak mondom, már nem tudom. Hoppá. The enemy has captured the hammer. Your team has taken the hammer. Hol az enemy zászlaja? The enemy has stolen the hammer. De milyenket most viszik? The enemy has dropped the hammer. Your team has captured the hammer. Én nyírtam. Ja, hogy nincsen három. Amúgy ezelőtt egy meccsen. Ja. Nézzétek el ezt nekünk, a játék azt tudom, hogy nagyon hangos, ezért nem biztos, hogy ennyire fogtok hallani. The enemy has stolen the hammer. Ez megesik. The enemy has dropped the hammer. You have returned the hammer. Mondják az övükért, vidd a miénk, védd a miénk. Védem. És ez The enemy has stolen the hammer. Your team has taken the hammer. Jövök! Your team has dropped the kinyírnak. hammer. Na mindegy. Megyünk ketten? Your team has taken the hammer. Menjünk, de akkor meg egy csomó zászlót vesztünk. Most is mondjuk viszik. Én már indultam, már vagy. Itt vagy. Na, hoppá, hoppá! Én is fájtolok. Jó. Töltsi gyorsan. A retlek. Azt itt táncol egy száp. Your team Töltsük has el a taken the búzit. hammer. Hol volt az előbb a hát? Nem tudom, hol a hát, én nem fogok hallani. Hol? Honnan? Kurva anyád. Your team has taken the hammer. Megaltam? Másik az nem tudom, hogy meghaltál vagy sem. Föntről akartam támadni, de nem sikerült. Nyomj a shiftet, hogy sprint. Na ne! Tudom, az előbb Your mondta. team has taken the hammer. Tudom, csak azt hittem, hogy... Ah, anyukát. De azért még bemutat. Vagy most nem, mert megbaszt az áram. Közben az zászlók felé jönnek. És kettővel nem fogok tudni elvinni. Your team has taken the hammer. Your team has taken the hammer. Hallod, nem teszi le a hammert, és ott a kezébe. Ott. Jössz velem? Kettő végig, mi a szar? Írtak. Jé, de ott van kettő, egy, gyere már! Megyek. Hol vagy? Itt vagyok mögötted. Na gyere. Gyere. Gyere a felső úton, én a jobb szeretek. Bár tudunk De ugrálni. itt még nem egy fő, itt még nem egy fő, gyere. Itt Your megy. team has taken the hammer. Itt lesznek, figyeld, mindjárt kapjuk az áldást. Most nincsen. Itt kapjuk az áldást.
Ki? The enemy has stolen the hammer. Your team has dropped the hammer. Your team has taken the hammer. Megyek. Itt kerülget? Your team has dropped the hammer. Együtt és Egymásnyi. The enemy has captured Egymás. the Hát hammer. igen, az a szarral igen. Igaz, nem, az ez megszállt pöcsbe. új. Hagyjuk, lehet, hogy tényleg. The enemy has stolen the hammer. Jaj, az nem is... Your team has taken the hammer. De hozott? The enemy has stolen the hammer. Egy The szápöcs, enemy mi has van? captured Mi? the hammer. Nem volt meg. Van még egyszer meg. Most lesz. Aj, de... Your team has taken the Jó, most hammer. leszarom. Futok. Ez meghaltak. Jó, hozom a kalapácsot. Your team has dropped the hammer. The enemy has stolen the hammer. Your team has taken the hammer. Ha! Tessék! Elnézést. Tolj egy múltat, bazd meg. Your team has dropped the hammer. Your team has taken the hammer. Nem tudom tenni a hammer. Your team has dropped the enemy has your team has taken the hammer. You have returned the hammer. Nem lehet, hogy azért az ő zászlójuk is játékban van? Egy The pillanat enemy is. has stolen the hammer. Kidobott. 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 Jó, gyorsan visszalépek, mindjárt jövök. Your team has taken the hammer. The enemy has stolen the hammer. The enemy has stolen the hammer. The enemy has dropped the hammer. Your team has taken the hammer. Addig én segítek neki, hogy The enemy has stolen the hammer. zászló. The enemy has dropped the hammer. Your team has captured the hammer. Akkor gyorsan. Kicsit hangos a játék, én úgy gondolom. Hát a következő részben meg már veszem. Mi a szar? Your team has taken the hammer. The enemy has stolen the hammer. Csak a zászló. Your team has dropped the hammer. The enemy has captured the hammer. Your team has taken the hammer. Your team has dropped the hammer. Your team has taken the hammer. The enemy has stolen the hammer. Megérkeztem? Tudom mi.
kaptam ezt, de The ezt hammer. találtam, The na. enemy has dropped the hammer. Jó vagytok. The enemy has stolen the hammer. Na, mi újság? Semmi, nem akartad. You have lost. The enemy has captured the hammer. Ezt elvesztettük. Az előzőt ahhoz képest. Szerintem ennek a videónak itt véget.